Sziasztok! A Szempillantás nevű podcast legújabb adását hallgatjátok. Az én nevem Viki, és itt ül velem ismét a stúdióba Tündi. Sziasztok! És egy kedves vendéget is meghívtunk a mai adáshoz, Henny. Sziasztok! Szia, Henny! A témánk pedig azt a hangzatos címet viseli, hogy sosem késő azzá válni, aki lehettél volna. Úgyhogy rögtön neki is kezdünk ennek a nagyon izgalmas dolognak, és egy idézettel is kezdenék, amit kedvenc pszichológia magazinomban olvastam, és nagyon megragadott. Az még pedig így fog hangozni, hogy a legvégén nem az fog számítani, hogy mennyi év volt az életedben, hanem hogy mennyi élet volt az éveidben. Ezt Abraham Lincoln egészen pontosan őtől származik ez az idézet, hogy ezt is azért megjelöljük. És azt szeretném volna kérdezni tőletek, hogy nektek mit mond ez a mondat? Én alapvetően azt gondolom, hogy Lincoln egy nagyon okos és értelmes ember volt, akinek ugye a saját életében is elég sok élmény és tapasztalat volt, úgyhogy ha valakitől, akkor tőle azt gondolom, hogy ezt abszolút el lehet fogadni, ezt a mondatot. Alapvetően én egyébként teljesen egyet tudok vele érteni. Számomra ez a mondat azt jelenti, gondolom, mint mindannyiatok számára, hogy igazából az számít, hogy milyen minőségben éled az életedet, mennyi mindent tudsz élményként, pozitívumként belerakni, és nem csak az, hogy hány napot, hetet, évet töltöttél itt el a Földön. Igen. Lehet mondjuk az ember csak 40 éve van, de még 40 évet úgy él végig, hogy ilyen tele élményekkel, tele pozitívval, és valaki meg ugye 80-90-100 évig elér és visszanéz, és hát sok minden nem történt az életében. Igen, illetve nekem az anyukám mindig ezt szokta mondani, hogy bár még csak 24 éves vagyok, de ő úgy érzi, mintha már most egy ilyen 40 évet leéltem volna, hogy minden történt velem az elmúlt évek folyamán, illetve én amúgy is szeretek egy ilyen nagyon pörgős életet élni. Viszont ugyanakkor azt látom, hogy igazából ez nagyjából az egész generációnkra igaz, hogy sokkal inkább felgyorsultak a történések, az események egy mai 20-30-as nő-férfi életében, mint mondjuk a szüleink életében, akiknél ezek a tevékenységek sokkal hosszabb idő alatt forták ki magukat. Tehát, hogy nálunk minden egy kicsit gyorsabbnak tűnik. Meg több lehetőségünk is van talán, hogy megélni ezeket. Ez biztos, azért a régi rendszerben azért ez az utazástól kezdve minden. Jó és rossz oldala is nyilván, hogy most több lehetőségünk van, de azért alapvetően ez egy jó dolog, szerintem. De az a baj szerintem, hogy nagyon kevesen vagyunk hajlandóak tenni, meg megdolgozni azért, hogy így tényleg azok legyünk, akik szeretnénk. Egyrészt el se jutunk addig, hogy mik szeretnénk lenni, itt az első probléma. És akkor utána, hogyha már tudjuk, igazából nem is nagyon teszünk érte, mert van ez a jó kis 4P index, ugye a picsog, pampog, puffog és panaszkodik, tehát, hogy ezt azért elég gyakran látom én így mindenfelé, hogy idáig jutunk el, hogy nem jó, miért nem más csinálja, miért nekem kell csinálni, minden rossz, és akkor azért ez a panaszkodás, ebben jók vagyunk, így szerintem. Ez a könnyebbik. Igen, és nem jutunk el odáig, hogy mit kéne tenni. Egyébként én eszméletlen sok ilyet, szóval a legtöbb ember ilyen nem. De egyébként őszintén én azt gondolom, hogy néha az ember kicsit jól is esik, amikor panaszkodhat, és cserébe egy ilyen kis buksisimit kap vissza, és ez a igen, nagyon rossz neked. Ugyanakkor viszont ez hosszú távon valószínűleg nem lesz ösztönző, és nem lesz motiváló. De kicsit jó, persze, panaszkodni. Kicsit aki igen. Mindig ezt csinálja, tehát akár egy munkahelyen, amikor nem tudom, biztos találkoztatok már ilyennel, hogy ül, és akkor ezt mondja, már megint nekem kell csinálni, de van ez a kis mondat, és hogy mit akarnak már igen, már megint én csinálom, azt nem hiszem el, és ahelyett, hogy mondjuk akkor tenne ez ellen valamit, vagy már megint, nem tudom, már megint följött rám 10 kiló, meg megint, nem tudom, igen, na megint engem kértek meg. Az alapvető dinamikája az lenne a jó, szerintem nem a panaszkodás, vagy a picsogás a rossz, hanem tehát, hogy igenis adjuk ki magunkból, mondjuk el, de utána jöjjön már az a felfelé, hogy na, akkor idáig rossz volt, és akkor azt meg ezt fogom, ezt szeretném, és ezt fogom tenni azért, hogy ezt el is érjem. Tehát, és ez már nincs meg, hanem a puffogást. És szerintetek miért nincs? Tehát mi az akadálya ennek? Hogy ott az emberek nem... Tehát a legtöbb ember azért, ha megvizsgáljuk, akkor nem olyan életet él, mint amit szeretne sajnos. Ami szerintem borzasztóan
rossz, de hát ez így van. Tehát ha körbenézünk, akkor én legalábbis nagyon kevés ember tudok, akire azt mondom, hogy oké, te ott vagy, ahol lenned kell, és pont olyan élethelyzetben, és olyan párral, és olyan mindennel, munkával, stb. És szerintetek miért van ez? Mi akadályoz meg bennünket ebben? Én egyrészt azt gondolom, hogy ez kicsit társadalmi betegség is, tehát hogy azért a magyaroknál ez egy általános hozzáállás, hogy azért szeretjük ezt a szenvedős arculatot képviselni, és valamin egy kicsit mindig vergődni. Illetve a másik, amire én azt gondolom, hogy sok ember nem tud ebből kilépni, mert ugye mindenkinek a fejében él egy a tökéletes párkapcsolat, a tökéletes munka, a tökéletes család, mi egymás. Viszont ugyanakkor sok esetben nem tudják azt, vagy nem tudjuk ezt az egészet megvalósítani olyan formában, hogy akkor ténylegesen elérem azt az álommunkát, azt az álompárt, családot, bármit, amit én elképzeltem a fejemben. Illetve én ezért azt is gondolom, hogy egy idő után mindenki számára világossá válik, hogy olyan, hogy tökéletes mindenből, az nem létezik. És nyilván szükség van kompromisszumokra, viszont van egy határvonal is a kompromisszum és a belesüppedés között, ahogy mondtad, Viki. Tehát, hogy mi az, ameddig meg tudsz alkudni saját magaddal, vagy honnan érzed azt, hogy feladod önmagad. És néha ugye ez a feladom önmagam, onnan már kicsit nehezebb visszajönni, és azt érezni, hogy borzasztóan motivált vagyok, és tudok váltani, és ki tudom magam húzni ebből a mocsárból, igen. Ez az egyik szerintem, a másik meg az, hogy türelmetlenek vagyunk és magyarázkodunk, nem? Én azért nem tudom ezt megcsinálni, mert nincs rá lehetőségem, mert sok a munkám otthon, mert a gyerekem van, mert nincs rá pénzem. Meg egyébként is örülök, hogy van munkám, ez a normális, szenvedni kell. Igen. Igen, hát kicsit ez a magyar mentalitás. De szerintetek ez máshol nincs így? Biztos van szerintem. Tehát nem ennyire jellemző? Igazából én 5 éven keresztül dolgoztam Erasmusos diákokkal, és ennek kapcsán én nagyon sokat is utaztam, és nagyon sokat voltam tényleg külföldi diákokkal. Én náluk ezt sokkal kevésbé láttam, tehát jó, nyilván az Erasmus az egy abszolút más élethelyzet is, viszont én mondjuk azóta is aktívan tartom velük a kapcsolatot, tehát Erasmus élethelyzeten kívül is látom őket. És azért az látható volt, hogy mondjuk a jóléti társadalmakban, tehát egy svéd, egy norvég, egy dán, ugye az északi népek, ők sokkal inkább kiegyensúlyozottak, sokkal nyugodtabbak, valami nem jött össze, semmi gond, legközelebb megcsináljuk, vagy ezzel szemben a déli népek, a spanyolok, olaszok, akik meg kicsit inkább a engedd el vonalat képviselik. Nem érdekli őket. Hát nem igazán, igen. De hogy ők sem ezt nem egy tragédiaként élik meg, hogyha valami nem jön össze, hanem oké, semmi gond, megyünk tovább. Úgyhogy én azt gondolom, hogy egy kicsit a nemzeteknek a hozzáállásából is adódik ez. Tehát, hogy igen, milyenek vagyunk. Igen, mit hozunk otthonról, meg mit hozunk az sok száz éves minták alapján. És szerintetek hogyan láthatunk neki így az önmegvalósításnak? Tehát, hogy mik azok, amik segíthetnek bennünket abban, hogy azzá váljunk. Rájöjjünk, hogy mik akarunk, és hogy azzá is váljunk, azzá tudjunk válni. Hát legfőképpen szerintem le kell ülni és át kell gondolni, hogy mi a probléma, tehát, hogy mi az, ami megakadályoz minket ebben, hogy nem tudunk azzá válni, akik, illetve fogalmazzuk meg, hogy mik szeretnénk lenni, mit szeretnénk elérni, és akkor valamilyen mondjuk tervet esetleg így fölállítani az ember fejébe, hogy mi a probléma. Tehát szerintem az is gond, hogy azonnal akarunk változni, tehát mondjuk, nem tudom, itt a szilveszter megfogadom, hogy akkor most így megszabadulok, most mindig ez a kilókat mondom. De hát ugye például a nőknél szerintem azért ez eléggé, de legalábbis én szóval sok ilyet látok, hogy maradjunk a kilóknál, és akkor azt mondja, hogy jó, akkor holnaptól, most már nem tudom, 1-től, akkor én nem veszek semmit, csak salátát, és vagy leszokok a dohányzásról, és akkor egyik napról a másikra, és hát azért túl ez lássuk el, hogy annyira radikálisakat gondolunk, hogy ez nem fog menni, és ha nem megy, akkor megint egy ilyen kudarcélmény, jó, nekem ez sem megy, ez se jó, akkor megint belemegyünk ebbe a mocsárba, illetve az, hogy ugye ezeket a transzgenerációs téglákat cipeljük magunkkal, ami ugye nagyjából annyit jelent, hogy a korábbi generációinknak a
terheit cipeljük, tehát ha belegondolunk abba, szerintem mindenkinek van a családjában ilyen. Azok a tipikus mondatok, amiket hallunk az ebédnél, amiket belénk vannak ezek ívódva, és ezeket szerintem fel kell tudni ismerni ahhoz, hogy tudjunk változtatni. Mondok egy példát, például több adásban is foglalkoztunk már ebben, ugye, hogy a mai társadalomban ugye ez a kiégés mennyire jelen van, mennyire sokat dolgoznak az emberek, mennyire stresszesek vagyunk, és ugye ez abból is fakadhat, én azt gondolom, hogy szóval, hogy tovább viszem ezt a gondolatot, hogy nem is nagyon váltunk a munkahelyen, ha tetszik, hanem ott maradunk, nyomnak, nem baj, terheket raknak, nem baj, stb. Inkább meghúzózkodunk, nem pedig azért van rengeteg lehetőség lenne a váltásra. Igen, de hogy mégsem. És például ismerek is olyat, ahol ez van, tehát közvetlen környezetemben, és ott például azt hangzik el, hogy nem baj, fiam, amíg van munka, addig örülj. Tehát, hogy nem azt mondja, hogy figyelj, ha nem tetszik, fogod, és keressél mást, mert hogy az a lényeg, hogy boldog legyél, és nem azért élünk, hogy dolgozzunk, hanem azért, hogy éljünk. Igen, tehát, de hogy ebből millió ilyen van, vagy például ilyen tipikus mondatok, hogy az élet csak a túlélésről szól. És akkor ez is jó mond az embernek, nem? Tehát ez azt mondja, hogy akkor igazából most ennyire tényleg ha rossz, ha nem csináld, és akkor tudj, csak túlélni kell. Illetve egyébként szerintem ennek az kicsit ellentéte, amikor azt hallod a szülőktől, hogy hál' Istennek tényleg én ezt ritkán hallottam, de ez a bezzeg a te korodban én már ezt és ezt csináltam, ami nem feltétlenül hat ösztönzésként, hanem azáltal talán még inkább azt érezzük, hogy igen, a szüleim ebben a korban már házat építettek, saját autó, gyerekek, stb. Én meg még itt vagyok 20x évesen, és még csak a második diplomámat csinálom, horontottam el, miért lett így, úgyhogy én azt gondolom, hogy ez sem feltétlenül mindig motiváló. Igen, tehát szerintem biztos, hogy az emberek ezeket magukba hordozzák, ezeket a problémákat. Igen. Szóval szerintem a kérdésedre választ tűni, hogy meg kell ezt valahogy vizsgálni, hogy mi van. Tehát, hogy fel kell tárni tulajdonképpen ezt a dolgot, hogy mi az, ami gond, és hogyha meg te nem tudod, tehát úgy érzed, hogy elakadtál, akkor segítséget kérni. Igen, ez a segítség azt gondolom, hogy nagyon sok esetben tud segíteni, mert néha az önsajnálattól már igazából elveszel abban, hogy tulajdonképpen miért is sajnálom magam? Mert hogy egyszerűbb azt mondani tényleg, hogy nekem ez nem jó, nekem rossz. Viszont, hogyha tényleg van egy olyan családtag, barát, vagy akár szakember, akitől el tudjuk fogadni azt a segítséget, aki egy külső képet tud nekünk alkotni saját magunkról, és egy kicsit ezzel útmutatást tud adni, hogy tényleg megkeresni, megfogalmazni azt, hogy mi is az adott probléma, és melyik az az út, amin mi szépen el tudunk indulni annak érdekében, hogy ez ne így legyen. Tehát, hogyha tényleg már látjuk az alagút végén a fényt, és van egy olyan út, amin el tudunk indulni, valaki tényleg egy útmutatást ad nekünk, akkor én azt gondolom, hogy már is egy elég nagy lépést tettünk annak irányába, hogy megvalósítsuk ezeket az elképzeléseket. A bakancslistával amúgy szerintetek segíthetünk saját magunkon? Nektek van bakancslistátok amúgy? Nekem van. De te leírtad, fogtad a papírt és leírtad? Volt olyan fellángolásom, amikor igen, és leírtam. Vagy csak úgy tudod. Nyilván fogalmam sincs, hogy hol van ez a lista azóta. Nem én vagyok a precizitás mintaképe. De igen, tehát fejben nekem van is ilyen bakancslistám. Nekem például egyébként az egyik ilyen nagyon nagy bakancslistás tényező volt az, hogy mielőtt még családalapítás, mi egymás, én előtte szeretnék külföldön élni egy kicsit. És igazából ez egy nagyon nagy döntés volt. Én idén kimentem 3 hónapra óperkedni Olaszországba, ami egy vegyes érzelmekkel fejeződött be. Alapvetően maga az, hogy külföldön élek, és ez az megcsináltam, amit én évek óta tervezgetek, tehát nem tudom, bennem már egy ilyen 4-5 éve ért az, hogy oké, ki szeretnék menni, még hogyha nem is hosszabb időre, tényleg akkor csak annyi, hogy megnézni, hogy milyen ez a bizonyos külföldi élet. Nagyon jó érzés volt az, hogy igen, meg tudtam csinálni, és kint vagyok, és szuper. Ugyanakkor nekem itt kellett szembesülnöm igazából azzal, amit édesanyám is nagyon jól megfogalmazott, hogy a bakancslistás tételek nem mindig feltétlenül pozitív vagy jó ötletek. Tehát nekem kiderült ki, hogy ez egy olyan tétel volt az én bakancslistámon, amit
nem feltétlenül úgy valósítottam meg, ahogy ez jó lett volna, és nem teljesen sikerült jó döntést hozni ezzel. Viszont utána a következő bakancslistás tételem az volt, hogy jó, akkor meghozni azt a döntést, hogy nem feltétlenül kell kitartanom mellett az ötletem mellett, amit én meghoztam, mert lehet, hogy az az ötlet nem jó, és csak azért, hogy én most tényleg csak azért isból kitartok, és még kint maradok x időt, és szenvedek igazából, az sem egy jó dolog. Tehát nekem ez volt igazából a következő pont, hogy jó, akkor meghozom azt a döntést, hogy belátom, hogy hibáztam, és nem ez volt az az út, amin el akartam indulni. Ugyanakkor viszont a bakancslistáról le tudtam húzni ezt a tételt is. Le lett húzva, annak ellenére, hogy nem úgy sült el. Igen, nem úgy sült el, viszont ugyanakkor azt éreztem, hogy hogyha én ezt nem tenném meg, vagy ha nem tettem volna meg, akkor nagyon bennem lett volna az az érzés, hogy mi lett volna, ha. Hát biztos, ez a tipikus érzés. Igen. És így legalább megláttam azt is, hogy oké, kipipáltam a bakancslistáról, de nem ez volt az a nagyon nagy dolog, amire én vártam, de legalább megvan. Úgyhogy... De az ötlet jó volt amúgy, nem, hogy kimenj. Az ötlet jó volt, igen. Hát nem igen, a család, akikhez kerültem, ők nem az a kategória volt, ami... Tehát az elképzelés az oké. Igen, hát nem volt rossz, csak a jó nem ilyen. Így nagyjából így tudnám összefoglalni. De akkor nem akarsz még, tehát akkor nincs benned, hogy mindenki... Ez is nagyon érdekes, hogy bennem volt az, hogy még kiköltözni egy évre Londonba, és akkor ott dolgozni. A barátommal együtt, aki ennek egyébként nagyon nem is örült. Viszont ezzel most ő is jól járt, mert ezután a kis olaszországi kaland után, igen, abszolút azt éreztem, hogy nem vágyom mégse erre. Köszönöm. Igen, ez egy téves elképzelés volt, de legalább kipróbáltam, megnéztem, semmit se vesztettem. Viki, neked van bakancslistád? Te is ezt akartad kérdezni? Igen. Nekem egy. Van. Neked nincs? Hát én pont ez alatt az adás előtt gondoltam át, hogy én még soha nem ültem így ezt leírni, hogy akkor mi meg hogy mi az, amit mindenképpen még szeretnék. De így lefogom. Mindenképpen. Szerintem tényleg érdemes, mert akkor hogy mondjam, szóval, hogy én kicsit azt érzem, hogy ha ezt nem tudatos, nem fektetod le, vagy nem tudatosítod magadba, akkor így mennek az évek, így mész előre, és... Neked van akkor bakancslistád? Van. Én is leírtam őket, még nem tudom melyik évben a naptárom hátuljába, és akkor pipálgattam párat, de nekem azért... De nekem is volt egyébként ilyen, hogy külföldön élni. Nem mond. De engem is vonzott. Még én éltem, 2 hónapot töltöttem 6 évesen, 5 évesen Angliába, de az még nem volt az igazi, mert nem tudtam értékelni. Tehát akkor még nyűgnek éreztem az egészet, mert nyelvtanulás céljából mentem, ez nem volt olyan jó. De bennem is van ilyen, hogy mennyire menő, mennyire jó, és de nekem inkább ilyen utazások vannak talán. Én egyébként, hogyha egy bakancslista, nekem mindig az jut eszembe, hogy biztos, hogy ezek ilyen utazással. De legtöbb szerintem igen. Nekem is főként az igazából tényleg abszolút az utazásokra, élményekre koncentrálnak ezek a dolgok, ugyanakkor viszont rajta vannak ezek a teljesen hétköznapi dolgok is, mint egy szép család, szép ház. Jó, hát ilyen persze nekem is van, csak igen, tehát én magamnak olyat, inkább projektekben gondolkodom, hogy akkor mi az, amivel még szeretnék foglalkozni, de akkor mégis lehet, hogy ez egy bakancslista, csak nem tudok róla. Én azt gondolom, hogy nyugodtan hívhatjuk egyébként annak, annyi, hogy még lehet, hogy nem írtad el. Igen, tehát ilyen célokat leírtam, ugye nem kis cetire, hanem egy szuper applikáció. de hát akkor lehet, hogy mégis csak van. Akkor vannak célok, igen. De ezen utazások például egyáltalán nincsenek. No, ezeken még felírhatod. Igen, de mert én azt hittem, hogy az a bakancs, de akkor most kaptam az infót, hogy akkor mégsem. Igen, igazából nekünk például nekem a barátommal is van egy közös bakancslistánk, van egy közös kis füzetünk, amiben így vezetjük azokat a dolgokat, hogy mi az, amit együtt szeretnénk csinálni. Itt igazából tényleg a legegyszerűbb dolgoktól a legkomplexebb minden megtalálható. Gondolod, hogy semmit nem tudsz felírni, akkor már ott a lista írás, akkor rájössz, hogy hát ez is téves. És mindig, amikor megcsináljuk azt az adott dolgot, ami a bakancslistán van, akkor ezt így lepecsételjük, hogy oké, ez is megvolt. Illetve ez egy tök jó ilyen programszervező kalendárium is egyébként, mert felkerül folyamatosan rá egyre több és több dolog. Úgyhogy én ezt is tudom szeretettel ajánlani. És szerintetek van olyan, aki
hogy is fogalmaztam meg ezt ilyen szépen, szóval, hogy aki nem igényli ezt az egész bakancslistás dolgot, ő él a kis életével, nem túl izgalmas, nem megy sok helyre, de ő így érzi jól magát. Van így? Tehát, hogy értitek, mert mi szerintem mindannyian olyanok vagyunk, akik azért pörögnek, mennek, utazgatnak. De mindenkinek van ilyen, hogy jaj, ezt szeretnék, hogy mindenkinek van. Igen, ilyen az biztos, hogy van mindenkinek, maximum tényleg nincs így megfogalmazva, hogy nekem ez a bakancslistám, hanem nekem ezek a vágyaim, vagy ezek az álmaim. Én például úgy jutottam el Amerikába, hogy nekem ez nem volt a bakancslistámon, de hogyha valaki megkérdezi, hogy vágynék erre életembe, vagy én ezt magam is tudtam, hogy egyszer az életemben biztosan szeretnék eljutni Amerikába. Csak ezt nem jegyeztem föl, hanem úgy alakult, és akkor ez tök jó, hogy ezt így kipipáltnak tekintem. Utólag feltetted a bakancslistára. Nem azt hogy már többet most nem szeretnék, csak hogy ez például olyan... És szerintetek van olyan emberi helyzet, igen, van élethelyzet, ami annyira mélyen van mondjuk, hogy úgy érzed, hogy tehát innen már nem fogsz tudni azzá válni, aki lehettél volna, vagy aki lenni szeretnél, mert hogy annyira mélyen vagy. Tehát van olyan, hogy nincs kiút, vagy mindig van kiút, csak az ember nem biztos, hogy az eszközöket megtalálja hozzá. Ez egy nagyon jó kérdés. Én azt gondolom, hogy ugye ezt azért nagyon sok minden tudja befolyásolni, hogy te mitől vagy mélyen, tehát ne adj Isten egy szeretetnek az elvesztése, betegség, bármi olyan tényleg, ami rajtad kívülálló okokból történt, onnan sokkal nehezebb, mert ott nem saját magad miatt kerültél ebbe a helyzetbe, és onnan szerintem sokkal nehezebb felállni, vagy elérni azt az elképzelt élethelyzetet, amit akartál. Az esetben, hogy a saját magad miatt kerültél ide, én azt gondolom, hogy akkor talán valamivel könnyebb, viszont hogyha tényleg már ennyire mélyen van az ember, akkor érdemes segítséget kérni, és ugye van olyan eset is, amikor ez igazából kötelező, tehát ne adj Isten egy függőség, egy olyan szintű depresszió, bármilyen betegség, akkor igen, szükség van rá. De én azt gondolom, hogy akkor is van kiút, ahogy kérdezted. Szerintem, ameddig, most ez lehet, hogy nagyon közhelyesen fog hangozni, de amíg az egészséget megvan hozzá, addig szerintem mindig van kiút. Tehát nincs olyan lelki nehézség, vagy olyan probléma, amit nem lehet. Tehát, hogyha most nem egy halálesetre gondolsz, hogy most a nagyon közeli hozzá, mert azt már abban a kategóriában sorolom, akkor nincs egészség, de hogyha nem ilyen jellegű dologról van szó, akkor szerintem mindig van kiút. Igen, de annyira érdekes, hogy tényleg talán a mai generáció már azért tényleg, amit legelőtt is beszéltünk, hogy sokkal több lehetőség van, tehát talán jobban megtalálja ezt a kiutat, meg több segítsége van, meg nem szégyen elmenni segítséget kérni. Igen, pont ez, hogy ma már ez egy elfogadott dolog gyakorlatilag. Tehát régen az, hogy pszichológuson van, pszichológushoz járok, bármi ilyesmi mondat. Semmi rettenetes. Igen, az egy rettenetet váltott ki az emberekből. Minek fizetsz azért, hogy beszélgess. Hát én azt gondolom, hogy azért ma már ezek a mondatok azért, hál' Istennek, valamennyire kikoptak a társadalomból, és ma már teljesen elfogadott az, illetve én többször hallottam olyat is, hogy de jó, hogy pszichológushoz jársz, vagy tök ügyes vagy. Nagyon jó, hogy ezt. Igen, akkor te fölismered, hogy neked gondod van, szuper. Igen, mert ugye ez az első lépés ahhoz, hogy elinduljak valamerre, hogy én felismerem azt, hogy nekem ez így most annyira nem jó. Igen, de szerintem tehát a szüleink generáció, ez az 50-től fölfele, én ott látom inkább azt, hogy utána inkább beleragadtak ezekbe hát most én mindig mocsárnak hívom, de viszont mindenki érti. Tehát, hogy ez a kicsit boldogtalanság. Tehát én nagyon-nagyon sok ilyet ismerek. Elfogadóbbak voltak. Sokkal toleránsabb, sokkal kompromisszumkészebb, ami valahol jó egyébként. Valahol jó, de valahol meg nem tudom, elfogadták, hogy ők igazából nem annyira boldogok. Igen. Elfogadták, hogy mondjuk tegyük fel, benne maradnak egy házasságban, ami nem jó, de hogy ő nem lép ki, mert nem... Mit szól a falu? Igen, mit szól a falu, mit szólnak a szülei, mit szól a nem tudom, a barátai, mit szólnak, és hogy inkább vele maradok, nem vagyok boldog, ez egy ilyen... De másnak rosszabb. Másnak, igen, és a másik kedvencem, igen, ne feled, másnak rosszabb, mindig van lejjebb. És kit érdekel, nem? Tehát te is komolyan, kit érdekel, hogy másnak rosszabb, hát attól még nekem nem lesz jó. De egyébként, és ez is szerintem ilyen magyar mentalitás. Nekem hányszor mondtak, igen, hogy most valamikor még rossz kedvem volt, vagy valami, de nem baj, de másnak, hát nézd meg a Vivikét, neki sokkal rosszabb, és kit érdekel? Szuper, de nekem ettől nem lesz jobb. De szerintem ott, mert ugye hát nyilván most egy millió dologra lehet magyarázni, hogy abban a generációban ez miért volt, de hogy ott igen, tehát elfogadóbbak voltak, megszokásból együtt maradtak, stb. Tehát ott nem voltak ilyenek, hogy akkor inkább kilépek, és azt választom, hogy
hogy akkor én tehát megadom a lehetőséget. Igen, mert hogy benne maradsz, akkor tudod, hogy ez már rossz, tehát ez jobb nem lesz, ha meg kilépsz, lehet, hogy megvan az esélye, hogy jobb lesz. Tehát, hogy, és szerintem ez tökre így van, de mégsem gondolják valahogy így. Hát szerintem kell, hogy meg kicsit az ismeretlentől való félelem is, tehát ez a megszoksz, vagy megszöksz. Tehát szerintem minden változástól az ember általában fél, és akkor az a szerencsés, akinek olyan alaptermészete, mint neked is, Henni, hogy te abszolút egy ilyen vállalkozó szellemű vagy, belemész, csinálod. Hát ez elég ki a komfortzónából. Igen, neked abszolút ilyen. És szerintem ez szuper, mert anélkül szerintem nem lesz semmit elérni. Csak az annyira máshol van nyilván mindenkinek. Nekem ez, hogy elmenjek egyedül egy másik országba, és ott éljek, ez teljesen elképzelhetetlen. Tehát, hogy ez nekem annyira messze van a komfortzónámtól. Ez már túlzás. Hát én ettől nagyon érdekes, mert egyébként nekem is egy 1,5 évvel ezelőtt volt egy rosszabb periódusom, és akkor mondta az egyik barátom, hogy hát figyelj, ott van a balatoni nyaralótok, menj le egy hétvégére egyedül, legyél teljesen egyedül magaddal, gondolkozz, és mondtam neki, hogy én képtelen vagyok 2 napig egyedül lenni, tehát hogy én olyan szinten kommunikatív ember vagyok, akinek muszáj az, hogy folyamatosan beszéljen, vagy folyamatosan csináljon valamit, és én teljesen bepánikoltam, hogy kizárt, hogy én 2 napra lemegyek egyedül bárhova is. És akkor ezek után eltelt igazából 1,5 év, egy csomó minden változott, és én 1,5 év után jutottam el oda, hogy ahhoz képest, hogy előtte 2 napot nem bírtam egyedül lenni, utána kimentem x hónapra, ahol szintén teljesen egyedül voltam. Tehát én azt gondolom, hogy én is teljesen elképzelhetetlennek tartottam annak idején, viszont aztán jöttek olyan változások, amik pedig afelé sodortak igazából, hogy de igen, meg tudom csinálni. De én erre mondjuk, tehát nekem ez nem bakancsista, hanem nekem ez egy rémálom. Hát igen, tehát én ezt nem szeretném. Jó, mondjuk jó, hogy most mondom, mielőtt ezt te mondtad nekem, vagy most ezt mondtad, hogy te ezt így nem csinálnád, de én elég sok ilyen pszichológiai témájú könyvet, meg mindenféle olvasok, és ott mindenhol egyébként, hogy az igazán érett személyiség, aki meg tudja ezt csinálni, hogy egyedül van akár egy hétig, meg 2 napig, és én sem vagyok ilyen, tehát hogy nekem is általában én is kommunikatív vagyok, meg minden, de hogy ezt tök sokan írják, hogy ha egyedül tudsz lenni magaddal, akkor jóba vagy magaddal. És igen, de én tudnék egyedül lenni, csak nem egy idegen országban. Érted? Igen, ez teljesen más élethelyzet. Különbözőek, de az is lehet, hogy akkor nem vagyunk Viki érett személyiség. Én szerintem nem vagyok. Én például nem vagyok érett személyiség, mert hogy én ettől félnék. Tehát szerintem bevállalnám, mert hogy amúgy meg érdekelne, hogy viselni, de hogy én is annyira kommunikatív vagyok, hogy nem tudom elképzelni, kivel beszélgetek. Igen. De aztán meg te is ott kint mesélted, hogy vadidegenekkel leálltál, és akkor beültél egy kávéra. Ez egy nagyon érdekes élmény, hogy amit itthon mondjuk nem teszel meg, tehát itthon velem relatíve ritkán történik meg az, hogy megyek valahova, és a vonaton elkezdek beszélgetni valakivel, és utána azt mondom, hogy oké, tök mindegy, hogy mit terveztem délutánra, most ez tök jó fej ez a lány, ez a srác, akkor kávézzunk egyet. Tehát, hogy ez az, amire mondjuk nekem külföldön volt lehetőségem, itt azért ezt, nem tudom, egyrészt mindig rohannak valahol csak úgy leszólni. Nem igazán, ritkábban. Igen, tehát, hogy tényleg ez a kicsit, ha kilépsz a komfortzónádból, akkor olyan élményeket tapasztalhatsz meg, ami nekem is olyan volt, hogy azt lesz tök. Igen, teljesen egyetértek, csak nyilván mindenkinek más. Ez abszolút így van. Igen, de hát a csodák ott kezdődnek, tudjuk. Igen. De tényleg, ez a... Tehát azt az elégedettséget, amikor te elérsz valamit, amitől féltél, de nagyon vágytál rá, az semmi nem. Tehát, hogyha minden nap életedet éled, ugyanúgy, mint eddig, akkor soha az életben nem fog valami csoda dolog történni, nem? Tehát, hogy csak, hogy valami olyat csinálsz, de ez azért tényleg az ember szerintem azért bele szürkül kicsit a hétköznapokba. Tehát ebből azért úgy kilépni, meg tényleg azt mondani, hogy jó, akkor nem könnyű. Igen, most én akkor is ezt megtesztem, azért ez nem egyszerű, valljuk be. És egyébként mit gondoltok, hogy mi különbözteti meg a boldog embereket a boldogtalanoktól? Tehát mi az van-e ilyen kulcs szó, vagy kulcs mondat, ami fontos lehet? Igazából ugye az is egy nagy kérdés, hogy mit nevezünk boldogságnak, vagy melyik ember mikor tartja magát boldognak, mert szerintem ez mindenkiben másképpen csapódik le. Én azt gondolom, hogy azért alapvetően egy hozzáállásbeli különbség van a boldog és a boldogtalan emberek között. Tehát nekem a nagymamám mondta egyébként azt, hogy a boldogságot akarni is kell.
És én ezt a mondatot nagyon szem előtt tartom. Egyébként ilyen szempontból nekem nagyon szerencsém van, mert az egész családom egy ilyen kis szeretett gombóc, akik abszolút ezt a nagyon motiváló, nagyon ösztönző életszemléletet hordozzák magukba, és én tényleg rajtuk is azt látom, hogy a családomnak több olyan tagja is van, barátok közül is igazából mindegy, akiknek azért voltak olyan dolgok az életében, amire azt mondom, hogy hát nem volt egyszerű, és nem volt annyira szuper, és nem nagyon szeretném kívánni senkinek sem, viszont ugyanakkor ők mégis úgy tudnak hozzáállni ehhez, hogy ezen is túl vagyunk, megcsináltuk, minden rendben, most már nem lesz semmi gond. Tehát, hogy én azt gondolom, hogy egy alapvető szemléletbeli különbség van a boldog és a boldogtalan emberek között, mert ugye tényleg honnan számítod magad boldognak, vagy mi az, ami téged boldoggá tesz. Uh-huh. Szerintem is azt határozza meg, hogy a pohár az félig üres, vagy félig teli. Igen. Nagyon egyszerűen így tudnám meghatározni. Tehát, hogyha lehet neked minden rossz, akkor is, ha mindened megvan. Tehát, sőt, egyébként egy csomó olyan van, akinek mindene megvan, és mindemellett totál boldogtalan, mert abszolút nem tudja. Sőt, általában semmi dolga nincs az éget a világon, igen, és csak ott ül otthon, és akkor ott én nem tudom, mit csinál. Tehát, hogy a feladatok, a célok, azok szerintem mindig boldogabbá teszik az ember, mert elér lépésről lépésre valami olyat, amitől magát feljebb pozícionálja, vagy hogy így elégedettebb lesz, meg hát hogyha megvan ez a flow érzés, ha megtalálja azt az ember, hogy miben van meg a flow, és akkor tud ahhoz nyúlni, azt csinálja, akkor utána csak boldogabb lesz. Igen, nekem itt még a vége felé jutott eszembe egy abszolút idevágó könyv, nem tudom, hogy ismeritek az Életjátéka című könyvet. Igen. Nekem még anyukám olvasta kiskorunkban. Igazából a történet maga arról szól, hogy van egy gyakorlatilag árva kislány, aki a kegyetlen nagynényéhez kerül, és alapvetően nagyon sok kihívással és problémával, nehézséggel kell szembenéznie. Viszont ez a kislány, ez egy olyan játékot játszik, amit az apukája tanított még neki annak idején, aminek az a lényege, hogy minden helyzetben a jót keresem. Tehát teszem azt, eltöri a lábát, és otthon fekszik, ki se tud kelni az ágyból, és azt mondja, hogy nem baj, így viszont nézhetem egész nap az ablakon keresztül játszadozó madarakat, a fényeket, és hogy jaj, ez mennyire gyönyörű, és hogy tök jó, mert most van időm akkor olvasni. Tehát, hogy alapvetően nekünk ez a könyv, ez az egész családnak igazából kicsit végigkísérte az életét, és ezért a mi családunk is azt gondolom, hogy nagyon aktívan játszotta ezt a játékot, és tényleg ez a nagyon próbálok arra figyelni, hogy mi az, ami most jó, mert alapvetően a rosszat szerintem sokkal könnyebb meglátni. Sőt, szerintem azért hajlamosak vagyunk azt észrevenni. Igen. És ez viszont, ez a játék, ez szerintem egy csomót tud segíteni mindenkinek, úgyhogy én ezt nagy szeretettel tudom mindenkinek ajánlani, ezt a Életjátéka nevű című könyvet. Jó, ezt majd mindenképp meg fölrakjuk, szerintem, hogy... Mert ez nagyon tetszik, de egyébként most, hogy mondtad, mintha én is olvastam volna, ez nagyon régen. Én is régen. Nagyon ismerős, de most így, ezt nem tudnám megmondani, lehet, hogy csak hallottam róla. És majd a szerzőt is, meg mindent majd fölteszem. Hát sajnos fejben én sem tudom, de... Majd utána nézzük meg. De akkor szerintetek is, tehát, hogy nincs olyan helyzet, amiből nem csak az, hogy nincs kiút, de hogy nem lehet esetleg. Tehát, hogy mindent lehet úgy látni egy kicsit. Most megint csak hát az, hogy eltörött a lábad, igen, nyilván az egy nagyon nehéz helyzet, tehát most nyilván azért ott a fájdalom, meg az, hogy oda vagy közben, meg nem tudom, kiesel a munkába az iskolából a pénz. Igen, de mondjuk... Ebben mind azért valljuk be, hogy őszintén több a negatívum, mint az, hogy látom csicseregni. Több, de mondjuk olyan szempontból, hogy lehet ez is, hogyha most baromi sokat dolgozol, hull a stresszes vagy, és eltöröd a lábadat, akkor sem tudsz dolgozni, fölrakod a lábadat szépen, és fölrakod a lábadat, hupszi, és akkor pihensz egy kicsit. És mondjuk 2 hétig akkor végre kipihened a fáradalmakat, és tudsz gondolkozni. Igen, meg az, ennek is lehet egy ilyen hozadéka. Tehát attól még te lehetsz boldog, mert eltöröd a lábadat. Tehát az, hogy valaki boldog, az nem azt jelenti, hogy soha nem sír, soha nem rossz kedvű, nem ideges, nem káromkodik. Igen, tehát az a valami gond van. Igen, az nagyon furcsa. Hát ott igen. De ilyen pillanatok vannak, meg ilyen, nem? Igen, és akkor azokra a pillanatokra éri meg visszaemlékezni, én azt gondolom. Tehát azokat érdemes szem előtt tartani. Igen. És ebből építkezni később, amikor valami negatív van. Igen. Hát
rendben van. Gondolkodom, hogy mi az, amit még mindenképpen szerettem volna tőletek megkérdezni, vagy amiről még beszéljünk. Talán még ugye Henitől, ugye szerintem te általában jó motivátor vagy, hogy te hogyan motiválod magad a mindennapokban. Szóval, hogy nem tudom, van egy ismerősöm, aki például minden nap reggel egy motiváló videóval indítja a napot, valaki föl van iratkozva a pozitívgondolatok.hu, vagy én nem tudom milyen pozitív gondolatok idézetekre, és akkor minden reggel kapja az e-mailjét, és ezeket olvassa. Tehát, hogy mindenkinek más az, ami adja ezt a löketet, hogy így túléljen, ez kicsit csúnya, hogy jól élje meg a napot, meg... Igen. Igazából nekem ennyire tudatosan nincsen azért ilyen belső motiváció, tehát minden nap nem nézek videót. Engem, ami borzasztóan motivál, az a családom, és tényleg az a baráti környezet, ami körbevesz. Abban a szerencsés helyzetben vagyok, hogy nagyon pozitív emberek vannak körülöttem, illetve nekem ilyen szempontból még a hit is nagyon sokat segít. Illetve tényleg a motiváció beli kérdésben azért az is benne van, hogy úgy nagyjából van egy olyan keret, ami mentén tudom, hogy haladni szeretnék. Ez nem azt jelenti, hogy minden lépésem pontosan meg van tervezve, és nincs benne semmilyen spontaneitás, hanem alapvetően vannak ilyen nagyobb mérföldkövek, amiket szeretnék elérni, és úgy nagyjából tudom, hogy melyik az az út, amin el kell indulnom ahhoz, hogy ezekhez a mérföldkövekhez közelebb kerüljek. Úgyhogy én azt gondolom, hogy talán ez a tudatos tervezés, elképzelés, akár nevezhetjük álmodozásnak, ezek azért mind segíteni tudnak abban, hogy motiváljuk saját magunkat. Ez abszolút egyet tudok ebben érteni. Igen. Én is alapvetően tervezős típus vagyok, tehát ez csak sodródom, ezt én sem. Nem annyira tudok, de persze... Nem nagyon mereven nyilván, de azért úgy vannak ilyen... Illetve szerintem, ami még motiváló lehet, az, amit én általában csinálni szoktam, az lefekvéskor. Végig gondolom, hogy aznap miért vagyok hálás, és miért volt nagyon jó napom. Eleve az, hogy így alszom el, hogy jaj, de jó, ma ez is történt, meg az is történt, és mennyire jó volt. Ez alapvetően már ugye egy jó közérzetet ad az embernek, illetve minél inkább súlykolod ugye magadban azt, hogy aznap milyen jó dolgok történtek veled, azáltal azért már is egy pozitívabb szemléletet kapsz, és nem azt eltörpülnek a rossz dolgok. Igen. Nem pedig Istenem, megint mennyire rémes napom volt. Igen, mert nyilván vannak olyanok is. Holnap is az lesz. Igen. És akkor jó ezekből ugye erőt meríteni, ahogy mondtátok. Igen, mert mondjuk azért, ha belegondolsz, este is mondjuk hazamész, vacsorázol egyet a kedveseddel, akkor miről beszéltek, nem? Tehát általában arról, milyen problémák történtek, most melyik főnök szólt be, melyik kollega volt idegesítő, és egyébként is már anyukám megint beszólt, és akkor jó, megbeszélitek, és lefekszetek. És akkor így ennyi. Tehát, hogy ezek maradnak benne, arról nem számolsz, hogy képzeled el, hogy az történt, hogy nem tudom, 2 szendvicse volt a kollégámnak, rohadt éhes voltam, és odaadtam, mert annyira aranyos volt, tudod? Mint amit gyerekkorban, hogy így tanítják ezt az ilyen pozitív dolgokat a gyerekeknek, és mindig mondják ezeket. Mondjuk családi ebédnél is, ugye ezeket meg lehet beszélni, vagy vacsoránál. Mondjuk, illetve én még ezt is nagyon próbálom szem előtt tartani, hogy én borzasztóan tudok örülni apró dolgoknak. Tehát az, hogy mondjuk friss tulipán van otthon, én az napjában 15-ször, ha elmegyek előtte, akkor 15-ször örülök neki, és megállok egy kicsit, és jaj, de szép vagy, jaj, de jó. Én ezt akartam volna, hogy én ilyen nagyon apró dolgoknak, például úgy elalvás előtt, én mindig megnézem, hogy milyen idő lesz másnap, és hogyha látom, hogy napocskát írnak, és akkor még annyira örülök, hogy jaj, de jó, akkor már is jó kedvű. Igen, akkor holnap felkelek, akkor elhúzom és egy szuper napsütés lesz, és ez isteni, és nyári időszámítás, és jaj, de jó, és este 9-kor is jó világos lesz, úgyhogy igen, az élet apró örömei nagyon motiválóak tudnak. Abszolút, igen. Meg hogy ezeket észre kell venni, tehát hogy tényleg örülni kell az legapróbb tulipánnak is. Igen. Azoknak én is nagyon örülök. Ha veszek egyet, akkor az én is nagyon tudom ezt, de ez nagyon jó ötlet szerintem, hogy későbbiekben is, hogy esetleg akár közösen is, tehát akár a párunkkal, vagy majd később családdal, hogy az esti beszélgetésekben, vagy vacsora mellett így megbeszéljük azt, hogy és veled milyen jó dolog történt, hogy a gyerekekbe is mondjuk ezt így építsük fel, hogy olyan gyerekeink legyenek, mint a Henny, hogy ilyen full boldog bomba, és tényleg, de ez nyilván ezért is te is azt mondod, azért is alakult ki, mert hogy ilyen a családod, tehát hogyha ilyen könyveket olvastatnak veled, meg ilyenekről beszéltek, akkor ilyen leszel. Most nyilván, hogyha azt hallod, hogy jó, majd megint egész nap dolgoztam, szörnyű volt, csak a terheket pakolják rám, jó, rettenetes, akkor nyilvánvalóan, hogyha ebben nő föl a gyerek,
gyerek akkor későbbiekben nem fogja tudni ezt a hozzáállást feltétlenül magára szedni, csak nagyon nehezen. Igen, igazából én annyira erősen kaptam ezt a nevelést, hogy nekünk Vikivel van egy közös barátnőnk, aki egyszer azt mondta nekem, hogy szerintem én igazából utcaseprőként is tök boldog lennék, mert hogy én örülnék annak, hogy jaj, de szépek a levelek, jaj, de aranyos a cica, jaj, de nem tudom. Ez egyébként valahol tényleg így van, nyilván ez nem azt jelenti, hogy én is nagyon boldog vagyok, és igen, nem szeretnék utcaseprő sem lenni. Bár szép szakma, de... Igen, de hogy alapvetően azért a családból ilyen szempontból nagyon sokat tud hozni az ember. Igen. Jó, hát nem tudom, hogy ti szeretnétek még esetleg hozzátenni valamit ehhez a dologhoz. Hát szerintem körüljártuk a témát. Igen. Show notes-ban folytatjuk. Henning, nagyon-nagyon szépen köszönjük. Nagyon szépen köszönöm a meghívást. Itt voltál, és nagyon sok ilyen boldogságot, meg motivációs tényezőt hoztál ide nekünk, úgyhogy reméljük, hogy majd a hallgatóknak is ez kicsit segít pozitív hozzáállásba. Köszönjük, hogy velünk tartottatok, és további szép napot kívánok nektek. Sziasztok!